Kegyelem és békesség adassék nékünk bőségesen az Atya Istentől, aki úgy szerette a bűnös világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy valaki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Amen. Imádkozzunk. Imádunk és magasztalunk téged, örökkévaló Isten, aki kegyelmesen hordoztad az életünket a mai nap folyamán, békességes estét engedtél érnünk, és abban a kegyelemben akarsz részeltetni bennünket, hogy a te igéd mellé ültetsz minket. Áld meg ezt a csendet számunkra, hogy meghalljuk a te igédet. Uram, bocsáss meg a sok igehallgatásért, amely nem termett gyümölcsöt, amelyet elhullattunk. Taníts meg minket arra a szent magatartásra, amiben járt a kis Sámuel próféta, hogy nem engedett semmit a földre hullani a te igédből. Így áld és szenteld meg ezt a csendet mindnyájunk számára. Beszélj a szívünkkel és a lelkünkkel, és túl az emberi szón a te lelket pecsételje meg a te szavadat, és hadd teremjen dicsőségedre sok gyümölcsöt. Amen. Isten igéjét a Lukács írása szerinti evangélium 16. fejezetéből, a 22. verstől olvasom a 26. verséig terjedő szakaszból, amelyet leülve és figyelemmel hallgassunk meg. A megnevezett helyen ezt olvassuk. Lőn pedig, hogy meghalt a koldus, és viteték az angyaloktól az Ábrahám kebelébe. Meghalt pedig a gazdag is, és eltemetteték. És a pokolban felemeli az ő szemeit kinokban lévén, és látá Ábrahámot távol, és Lázárt annak kebelében. És ő kiáltván mondta: Atyám Ábrahám, könyörülj rajtam, és bocsásd el Lázárt, hogy mártsa az ő ujjának hegyét vízbe, és hűsítse meg az én nyelvemet, mert gyötrettetem el lángban. Mondta pedig Ábrahám: Fiam, emlékezzél meg róla, hogy te javaidat elvetted a te életedben, hasonlóképpen Lázár is az ő bajait. Most pedig ez vigasztaltatik, te pedig gyötrettetel. És mindenek felett mi köztünk és ti közöttetek nagy közbenvetés van, úgy, hogy akik akarnának innét ti hozzátok által menni, nem mehetnek, sem azok onnét hozzánk át nem jöhetnek. Köszöntöm szeretettel a testvéreket, azok kedvéért, akik tegnap este nem voltak itt, néhány mondatban hadd foglaljam össze az ige üzenetét. A halál utáni dolgainkkal kezdtünk el foglalkozni tegnap este, hogy mi van a halál után. Sok embernek az az állítása, hogy nincs semmi. Sokan azt tanítják, hogy megsemmisülünk, sokan azt mondják vallásilag, hogy aki jó ember volt, az feltámad, a rosszak maradnak, elenyésznek. Testvérek, egyetlen hiteles könyv van a világon, ami beszél a halál utáni állapotról, és ez az Isten szava, a Szentírás. Nekünk ezért kell igazodni a Szentíráshoz, és a Szentírás minden téves gondolkodást, téves tanítást, felfogást, vallási tanítást keresztül húz. És megmondja a való igazat, amire nekünk szükségünk van.
Az az egyik nagy gondunk, hogy mi már annyira megszoktuk a hazugságot, hogy nem is érezzük jól magunkat, ha nem hazudnak nekünk. Én elesett emberekkel foglalkozom a misszióba, és amikor megérkeznek kidagadt arccal, lila orral, remegő kezekkel, kérdezem tőlük, hogy mennyi a dózis, a napi fogyasztás. Nem sok, Sanyi bácsi. Hát mondom, éppen látszik rajtad, hogy nem sok. De ugyanezt mondja az orvosnak is. És még a borítékot is átnyújtja. És azt mondja az orvos, ha meg is fizeted a hazugságot, gyere máskor is. Testvérek, az Isten, az az Úr, az a hatalom, aki szeret minket annyira, hogy nem hazudik nekünk. És ha csak ennyi volna ma este az ige üzenete, volna mit elvinni. Hogy Isten nem hazudik, és keresztül húz minden téves gondolkodást. És megmondja az igazat, hogy akik meghaltak, azok nem elaludtak, hanem utoljára felébredtek, és vég nélkül ébren vannak. Akik az Isten nélkül éltek, azok elmennek az örök gyötrelemre. Akik az Istenben kegyelmet találtak, azok nyugosznak az Ábrahám kebelén. Ez az igének az üzenete. Mi nem megsemmisülünk, elporladunk. Erről beszél az Isten igéje, és hadd mondjam azt itt rögtön a kezdet kezdetén, hogy a Szentírás 3 halálról beszél. Az első, amiről beszél a Szentírás, a lelki halál. Amikor a Biblia első lapjait olvassuk, akkor azt olvassuk a 3. részben, amikor bekövetkezik a bűneset, hogy amelyik napon eszel a fáról, bizony meghalsz. Ádám kapja a parancsot, Éva szakít a fáról. Kívánatos volt a gyümölcs. Istennek le kellett mérni az ember hűségét. Mennyire tiszteli őt az első emberpár. Ettek a gyümölcsből, és mondhatnánk azt, hogy nem haltak meg. De meghaltak. Megszakadt az Istennel való kapcsolat. És ezt jelenti a lelki halál. Attól kezdve már az Isten nem beszél az emberrel, mint hűvös alkonyatkor, mikor a kertben járt. Ettől kezdve már csak az oltáron keresztül, áldozaton keresztül lehet keresni az Istent, amit elkezd gyakorolni az első ember a Bibliában, az első hívő ember Ábel. Ezért nem tudunk, testvérek, 50-60 éves templomba járás után imádkozni saját szavainkkal. Normális dolog ez? Miért nem tudunk imádkozni saját szavainkkal? Mert halottak vagyunk az Isten számára. Emberek évtizedig hallgatják az Isten igéjét, és nem ragad meg bennük semmi. Miért? Olyanok vagyunk, mint a koporsóban fekvő halott. Annak lehet énekelni a 90. Zsoltárt is, meg a 23. Zsoltárt is, nem reagálja le. Meghalt az ember kapcsolata az Istennel. A lelki halál. És ez a lelki halál, ahogy megszületünk, 2 bűnös embernek a testi kapcsolatából születik a 3. bűnös. Januárban született a 7. unokánk kislány itt Nyíregyházán, és éppen én szolgáltam, mert a fiamék itt voltak Magyarországon, és az Isten tisztelet után bejelentettem a gyülekezetnek, hogy Isten kegyelméből megszületett a 7. kis unokánk. Kisleány, mak egészséges, hál' Istennek, szervi baja, betegsége, hála az Úrnak nincsen. De, és folytattam, ez a gyerek a halálba született. Lelkileg halott. Szervileg egészséges, testileg minden rendben van, orvosilag,
lelkileg halott a gyerek. És nekünk van egy kötelességünk szülőknek és nagyszülőknek, hogy ezért a gyerekért naponként kiáltsunk az Istenhez, hogy minél hamarabb adjon neki megtérést, és ő kapcsolatban kerüljön az ő teremtő Istenével, Urával. Minél hamarabb megismerje az ő megváltó Urát, Jézus Krisztust. És akkor héten nálunk minden utcában bibliaóra van, házi bibliaóra, hetenként 24, és ez volt a téma. Hogy olyan jó, tudtuk mi ezt valahol, hogy mindenki a halálba születik bele. Mondjuk is mi az úrvacsoránál, hogy az első ember esete folytán mi is ilyenek, olyanok, amolyanok vagyunk. Tehát ez annyira jó volt, hogy a pap nem azt mondta, hogy egy hívő családba született ez a gyerek, és biztosítva van az üdvösség. Az üdvösségéért ennek a gyereknek személyesen menni kell lesz az üdvösség Urához. Az én hitemért ő nem üdvözül, se az apja hitéért, se az édesanyja hitéért. Ennek a gyereknek személyesen át kell venni a mennybe vivő vizumot, amivel beléphet majd a trónus elé. A lelki halál. És ebben a lelki halálban, ha nem következik be az Istennel való találkozás, akkor, amiről János evangélista ír, és ezt írja János az 5. rész 25. versében, bizony, bizony, mondom néktek, hogy eljö az idő, és az most vagyon, mikor a halottak hallják az Isten fiának szavát, és akik hallják, élnek. A halottak hallják az Isten fiának szavát. Kik a halottak? Akik megszülettek a lelki halálba, és egy evangelizáción, egy bibliaórán, egy istentiszteleten, akár egy temetési szolgálat alatt, Isten eljuttatja a fülébe az ő teremtő igéjét, amivel teremtette a világot, és amivel megteremtette az embert, hogy teremtsünk embert, a Szent Háromság Isten teremtette az embert, ezzel az igével életre hívja a lelkileg halott embert. Ezt nevezi a Biblia újjászületésnek és megtérésnek. Ezért hirdetik az újjászületett megtért lelkészek a megtérés evangéliumát. Akik maguk se születtek újjá, azok meg azt hirdetik, hogy jó emberek vagytok. És azzal altatják a népet, hogy jó helyen vagytok. Az egyik gyülekezetbe szolgáltam, 90-es évek elején, ilyen falu missziót csináltunk, egész nap hívogattunk, este meg evangelizáltam, és azt mondtam, hogy innen a szószékről el lehet kárhozni a lelkésznek. És azt mondták a papjuknak, hogy na ezt az ember többet ide ne hívja. Felháborította, egész éjszaka nem aludtunk. Eddig mi úgy tudtuk, hogy mi is jó helyen vagyunk. Azt mondja, még a szószéken sincs biztonságban az ember? Nincs. Nincs, testvérek. Ha Isten életre hívja az embert, akkor a halálvonal megszakad. Bekövetkezik a meghalás, mert meghalt a koldus és meghalt a dusgazdag. A mi életünkben is lesz meghalás, ha csak Jézus vissza nem jön. De meg vagyunk mentve az örök haláltól. És akiknek az életéből hiányzik, hogy Isten igéje életre hívja, az beleszületett a lelki halálba, amit majd követ a biológiai testi halál, amikor megáll a szívünk, ezt megköveti az örök halál, ez a harmadik.
Ez az örök halál. 3 halál. És én szívből kívánom, testvérek, hogy nekünk 2 születésünk legyen, egy testi és egy lelki, és akkor csak egy halálunk van, a meghalás. Akinek viszont egy születése van, annak 2 halála van. A lelki halál és az örök halál. Az igénk ma este arról beszél, hogy mind a 2 embernek lement a redőny a háta mögött, lejárt a földi küldetés, az mind a 2-nek lejárt. A dusgazdagnak is, meg a koldus Lázárnak is. És mind a 2 él. A lelkük mind a 2-jüknek él. Azt írja a Biblia, hogy mind a 2-t eltemették, és mind a 2 ember arra a helyre érkezik meg, amely úton jártak ebben a földi életben. Ez egy olyan nagy tévedés, hogy én itt csinálok bármit, teszek bármit, bűnözök, züllök, tolvajkodom, paráználkodom, kacérkodom, és majd a halál pillanatában Istennek van egy feladata irányomba, engem bevisz majd az ő országába. Ezt nem írja a Biblia, testvérek. És ha nincs benne a Bibliában, akkor miért akarunk ilyen hazugságban hinni? Minden ember itt a földön üdvözül, és minden ember itt a földön kárhozik el. A halál pillanatában csak szembesül a valósággal. Milyen valósággal? Az este említettem. Az örökké valósággal. Hogy örökre igaz és valóság az Isten szava, ami ebben a könyvben le van írva. Ezért nevezze a Biblia örökké valóságnak. Nem lehet rajta változtatni. Hol ment a dusgazdag? Azon az úton érkezett meg az örökké valóságban, amelyet itt taposott. Dusan vigadozva élt, züllött. És megérkezett oda, amiről talán azt hitte, hogy nem létezik. Nem létezik. Ezt az Isten tudta volna neki megmondani, ha őt érdekelte volna az Isten szava. És testvérek, hadd kérjek mindenkit szeretettel, de nagyon határozottan. Ne tudjuk le az Istent karácsonnyal, és ne tudjuk le az Istent egy húsvéti istentisztelettel. Az Istennek semmi szüksége nincs a karácsonyi látogatókra, és semmi szüksége nincs az Istennek a húsvéti látogatókra. A samáriai asszony történetében azt mondja Jézus, hogy az Isten lélek, és akik őt imádják, szükség, hogy lélekben és igazságban imádják. És az Isten ilyeneket keres imádóiul. Nem látogatókat keres az Isten, nem szimpatizánsokat keres az Isten, hanem imádókat. És én ma este így hívogatlak benneteket az Isten szeretetébe, hogy az az Isten, aki nagy csütörtök éjszakáján térdre hult a Gecsemánéi kertbe, és vért verítékezett értem, mert szembe kellett nézni az Isten haragjával neki. Az az Isten, aki könyörgött, térden állva, atyám, ha lehetséges, múljék el tőlem a keserű pohár. És az atya felelete az volt, hogy nem lehetséges. Nincs más útja, módja a megváltásnak. Ember követte el a bűnt, embernek kell fizetni. Ezelőtt az Isten előtt leoldott sarúval lehet megállni. Ennek az Istennek nem kellenek szimpatizánsok. Szimpatizánsok a választásra kell. Istennek pedig olyan keresztjének kellenek, akik döntenek a halál ellen, és döntenek az élet mellett. Ha ez nem történik meg, testvérek, a dusgazdag útja marad. És a dusgazdag útja
vezet a pokolba. Mi a pokol, testvérek? A pokol egy várakozó hely. Az első embertől kezdve az utolsóig, aki meg fog halni, mikor Jézus vissza fog érkezni, ott vannak a várakozó helyen. Azt mondja Jézus nagypénteken a kereszten a latornak, hogy ma még velem leszel a paradicsomba. Hol van a paradicsom? Azon a várakozó helyen, ahová megérkezett a koldus Lázár. Hol van a pokol? Ugyanott, csak egy kicsit távolabb. Ezt írja a Biblia. A kettő között nagy közbevetés van. Látják egymást. A pokolban felemelte szemeit az elkárhozott dusgazdag, és látta Ábrahám kebelén nyugodni Lázárt. Milyen érdekes, látjátok a Szentírás? Leírja a valóságot. Amíg a kapuja elé volt vetve, a koldus nem látta. Naponként elment mellette. Most távol meglátta. Megjött a látása. És kiállt is. Segítség kellene. Ő, aki nem adott segítséget. A közbevetés a dusgazdag és a koldus Lázár között olyan, nem tudom, hogy kik jártak Budapesten, ahogy megérkezünk a nyugati pályaudvarba, vagy a keleti pályaudvarra. Vannak beérkező vonatok, akik jönnek keletről, és vannak kifutó vonatok, akik mennek kelet felé, Nyíregyháza felé. És a kettő között van egy nagy drótháló. A beérkező utasok nem szaladhatnak át a kifutó vonat állomásra. Körbe kell menni, hogy baleset ne érje őket. De itt nem drótháló van, hanem egy szakadék. És azt mondja Ábrahám, hogy onnét nem jöhetnek ide, innét nem mehetnek oda. Megint megcáfolja a Biblia a purgatórium tanát, hogy nem lehet átimádkozni egyik helyről a másikra. Nem mehetnek át a bűnözők az Isten országába. Se pénzért, se imádságért, se rózsafüzérért. Se 100 miatyánkért, se 500 miatyánkért nem mehetnek át. Ez a vallásnak az átka, akik nem használják az Isten igéjét, és megmerik hamisítani az Isten szavát. A Jelenések 21:8-ban azt mondja az ige, hogy gyávák, hitetlenek nem öröklik az Isten országát, sem a gyilkosok. Kik a hitetlenek, testvérek? Azt gondolnánk, akik az utcán csellengenek, és soha ige közelben nincsenek. Hitetlenek azok, akik megmerik hamisítani az Isten szavát, mintha annak nem lenne következménye. Judás nem hitte el, hogy Krisztus nélkül elkárhozik. Elkárhozott? El. És úgy kell bemutatkozni neki a pokolba, Sztálin, meg Hitler előtt, meg a népirtók előtt, hogy én a názáreti tanítványa vagyok. Ti népirtók voltatok, én meg a názáreti Jézus tanítványa. Hogy jutottál ide, Judás? Hitetlenül. Hitetlenül, testvér. Ő kapott küldetést Jézustól. Ördögöket üzött, prédikált. És mégis elkárhozott. Ennyire komolyan kell venni a Bibliát? Igen, ennyire komolyan. Ha a műszerek otthon, se a mikrosütő, se a televízió nem indul be, ha nem helyén kezeljük a dolgokat, akkor miért kellene nekünk az Isten igéjéhez immelammal hozzáállni? 2 hely van, ahová érkeznek az emberek. A dusgazdag megérkezett arra a helyre, amit itt a földön előkészített. A koldus Lázár megérkezett arra a helyre, amibe
itt készült a földön. Amikor Jézustól kérdezik a tanítványok, hogy hol van az Isten országa, akkor azt mondja Jézus, hogy bennetek van. Az nem valamikor eljön, az itt kezdődik a földön. És az emberek itt kárhoznak el a földön, és az emberek itt üdvözülnek a földön. Oda át csak szembesülnek a valósággal. Szembesülnek a valósággal. És nagyon sokan vannak igét hallgató emberek, akik még 20-30 évig hallgatják az igét, de már 30 évvel ezelőtt becsapták az ajtót a hátuk mögött. Amikor az Isten dicsőségét megtaposták. A zsidókhoz írt levélben olvasunk erről. Amikor az Isten szent lelkét megtapodja valaki, és azt mondja a Krisztus véres áldozatára, hogy én értem nem kellett, hogy meghalljon a názáreti. Ő a bűnösökért halt meg. Ezek az emberek becsapják az ajtót, testvérek, és még járnak templomba, és még fognak torkaszakadjukból énekelni. De eljátszották a kegyelmet. Eljátszották a kegyelmet. Aki az Istennel jár, az az Istenhez érkezik. Aki pedig itt az Istentől távol él, abba a távolságba fog menni, ahol majd látja a koldus Lázárt Ábrahám kebelén. Testvérek, minket az Isten felelős embereknek teremtett. Az, hogy mi nem ismerjük az Isten igéjét, meg nem ismerjük a törvényt, ez közülünk senkit nem fog felmenteni az ítélet napján. Senki nem fog magyarázkodni az Istennek, hogy ne haragudj, Uram, de hát nekem nem volt időm Bibliát olvasni. Testvérek, Isten ezeket a meséket nem fogadja el. Azért megy a TV2-n, meg az RTL-en a show műsor a világból, ez a show, a jóslás, a varázslás, mert vannak nézők Magyarországon. Ha Magyarországon kihúznák a dugót, akkor ez az ördögi cég megszűnne létezni. Nem volna kinek hazudniuk. De mivel van nézettsége, a Biblia megporosodik, egyszer majd megérkezünk ahhoz a gazdához, akit felől érdeklődtünk, meg akinek a szolgálatába álltunk, vagy maradtunk. Nem közvetítenék a brazil filmsorozatokat, amely 2 meg 2,5 órás, ami nem néznénk a tévét, hanem helyette készülnénk az Istennel való találkozásra. Mert tudjátok, a szemünk világát Isten nem arra adta, hogy tévézzünk. Lehet nézni tévét is, vannak dolgok, amit meg lehet nézni. Engem is érdekelnek a hírekben, hogy mi történnek az országban, de az, hogy én olvasom-e az Isten igéjét, keresem az ő titkait, ez az én felelősségem, és a te felelősséged. És lehet, hogy egyszer Isten elveszi az értelmedet, egyszer kapsz egy agyvérzést, és nem lehet kitolni a megtérésed idejét a nyugdíjas évekre, mert nem mindenki lesz nyugdíjas. Én temettem már 3 éves gyereket, csecsemőt, temettem 10 éves, 12 évest, akik még felnőttek sem lettek. Ha minket érdekel az üdvösség, akkor azt üzene az Isten igéje ma este, hogy ha az ő szavát halljátok, meg ne keményítsétek a szíveteket. Annyi sokan felháborodnak, amikor Isten az üdvösségről akar velük beszélni. Miért háborodnak fel az emberek? Mert nem szeretnének üdvözülni. Nem akarnak. Azt mondják, 60-70 évig legyen nekem jó. Testvérek, ez azt jelenti, hogy nekem a nagypénteki Krisztus áldozata semmit nem mond. Semmit nem mond. A húsvét nekem nem mond semmit, festünk tojást,
várjuk a locsolókat, karácsonykor meg állítunk fenyőfát. És megloptuk a karácsony dicsőségét, elloptuk az Istentől, mert a karácsony át van keresztelve a szeretet ünnepének. A nagymama szeretete benne van, a nagyapáé, az apukáé, az anyukáé, meg a gyerekeké. És ezt a szeretetet úgy hívják, hogy csomag, ami alatta van a fenyőfa alatt. A karácsony a Biblia szerint úgy hangzik, hogy a karácsony az Isten szeretetének az ünnepe. És amikor az Isten szeretetéről fogunk karácsony szenteste beszélni, akkor fog megnyílni számunkra, hogy én a porszem ember annyira kedves voltam az Istennek, hogy ez az Isten meghajlította az eget, és emberi testbe jött le értem. És akkor nem a csomagot fogjuk kibontani, hogy mi van benne, utána megy a kukába, mert nem azt vették, amit vártam. Akkor felnézünk a Krisztusra, és azt fogjuk énekelni majd nagypénteken, ó Krisztus fő, te zuzott, te véres szenvedő, te vagy az én tövis koronás királyom. Különös a Jézus teológiája. Jézus mondja el ezt a történetet, testvérek, és azt mondja Jézus, meghalt pedig a gazdag, és eltemették, és a pokolban felemelte a szemeit kinokban lévén. Meghalt a koldus, őt megvitték az angyalok az Ábrahám kebelére, neki temetése se volt. Az egyiknek volt temetése, a másiknak nem. Milyen különös, nem? Figyeltünk erre az igére? Milyen nagy hangsúly van a temetésen. Szép legyen. Szép legyen a temetés. Körülbelül 15 évvel ezelőtt meghalt egy fiatal ember Csongoron, és ennek a fiatal embernek a bátyja eljött bejelenteni a temetést. Remegő ajakkal, izzadt a homloka, reszketett a keze, mikor kezet fogtunk, és megkérdeztem tőle, hogy beszélhetek-e a halál utáni állapotról ezen a temetésen, mert tudtam, hogy sokan lesznek. Azt mondta, hogy tiszteletes úr, magára lesz bízva. Én a Lukács 16-ból beszéltem. Rengetegen voltak az udvaron, az utcán. Azzal kezdtem a temetést, hogy testvérek, én olyan emberekhez szeretnék most szólni, akiket semmilyen úton, módon nem tudok elérni. Nektek nem tudok máskor igét hirdetni. Ezért engedjétek meg, hogy hadd adjam tudomásotokra, hogy mi van a halál után. És ha megengeditek, beszélek, ha azt mondjátok, hogy szedjem a sátorfámat, lemegyek az udvarról, és temessétek, akivel akarjátok. Megkérdeztem, megengeditek? Azt mondták meg. A temetés után 2 órával eljött az eltemetett embernek a bátyja, aki bejelentette a temetést, és mert ő még ilyet nem hallott. Ő még erről nem hallott soha. Ez az ember ma hitben járó ember, minden nap igével élő ember, tizet fizető ember, betegeken, nyomorult embereken segítő ember. Én nem tudom, hogy még kiknek prédikáltam ott, de ennek az embernek prédikáltam. Én nem prédikáltam a halottnak. Ő neki nem volt lehetőség prédikálni. Neki más temploma volt. Az ő templomát úgy hívták, hogy kocsma. Ő neki ott harangoztak be, és ő ott pusztította magát. Milyen különös testvérek, hogy az Isten nélküli emberek kérik és várják a temetést. Meg tudnák mondani, hogy miért? Miért kell az Isten nélkül embernek temetés, papi temetés, papos temetés? Ott álljanak elő a hívők, este menjenek virasztóba, énekeljenek halleluját, olvassanak fel, és annak rendje, módja szerint, szertartásosan, másnap temesse el a lelkész, megint menjen a kántor, meg menjen 4-5 hívő, aki tud énekelni, a többiek nem énekelnek,
Miért kell papos temetés a hitetlen embernek? Tudjátok, miért kell? Nehogy azt mondja a falu, hogy pogány volt. Mert ha a pap ott van a temetésen, akkor minden rendben van. Pláne még, ha szépen beszél. Tudjátok, miért nem akarnak megtérni az emberek? Hiányzik a prédikációnkból az, amit Jézus mondott a Samária asszonynak. Mikor a Samária asszony visszament Sikárba, azt mondta, gyertek, lássatok egy embert, aki megmondott nekem mindent igazán. Ha testvérek, a templomba ülő emberek jó helyen vannak, és ők jó emberek, ha a meghalt emberek jó emberek voltak, akkor miből térjenek meg az emberek? Mire kell megtérni, ha mindenki jó? Nekem nem kell senkit bűnössé tenni. Én azon a temetésen senkit nem vádoltam meg a bűnével. De akihez eljuttatta Isten az igéjét, azt leleplezte az ige, hogy el vagy kárhozva. 2 lábon járó, elkározott ember vagy. Még lehet, hogy fogsz szántani, vetni, meg még 30 évig fogsz a lábodon járni. De az ember 2 óra múlva leült mellém, és együtt imádkoztunk. A dusgazdnak is biztos volt egy recsegős temetése. Fel volt magasztalva a csillagos égig. De mit ért vele? Testvérek, én akármilyen prédikációt mondok el egy koporsó mellett, a koporsóban lévő nem változtat. A hívő embert én nem tudom a pokolba küldeni, mert az már az Ábrahám kebelén van. Az elkározott embert meg nem tudom az Ábrahám kebelére küldeni, mert az ott van a dusgazdag mellett. Az én prédikációmtól semmi nem függ. Semmi nem függ. Mindenki arra a helyre érkezik, amelyen úton jár. A széles út vándora a pokolba, a keskeny út vándora pedig az Ábrahám kebelére. Ezt írja a Biblia, és nekünk ehhez kell igazodni. És testvérek, ma este beszéljünk, hogy mi lesz a mi nemzedékünkkel. Tegnap este nem akartalak benneteket megszomorítani, de ma este felteszem a kérdést, hogy az itt ülőknek se unokájuk, se gyerekük nincsen. Ők jó helyen vannak. Ők majd mennek Sárospatak mellé hétvégére, mert ott van a templomuk a Highlanderbe, ahol belövik majd magukat narkóval, szeméttel, szennyel, ahol majd elveszítik a tisztaságukat, és amikor lesz többszöri abortusz, és nem lesz gyermekfogantatás, akkor megkérdezitek az Istent, hogy miért ilyen kegyetlen az Isten? Testvérek, ha én igazságról beszélek, hogy merjük otthon hagyni a családtagokat? Vagy ha nem beszélek az igazságról, akkor miért nem küldtek el? Mondjátok ma este, hogy fejezzük be, tiszteletes úr csomagoljon, azt menjen szépen haza. De én arról beszélek, ami igaz és szent, és benne van a Bibliában. Akkor nem leszünk mi kegyetlenek a családtagjainkkal, testvérek. Nem félünk mi attól, hogy majd az Isten színe előtt fognak mutogatni a gyerekek, hogy a mama hallelujázott, Uram, és nekem nem beszélt arról, hogy van kárhozat. A mamának rongyos volt a Bibliája, de nem beszélt arról, hogy el lehet kárhozni, és onnan már nem lehet visszajönni. Ott már nem lehet semmin változtatni. Putyin a kegyetlen ember, aki gyilkoltatja az ukránokat. Tudjátok, mennyi kegyetlenséget teszünk mi a vallásba, meg a hitbe. A keresztény üldözést nem a kommunisták találták ki, az egyház. A Cselekedetek 4-5-ben olvasunk, meg a 6-ban róla. És mi, akik Isten gyermekeinek valljuk magunkat, hol van a mentő szeretet belőlünk? Hol van a mentő szeretet?
Jobb helyen vannak a gyerekek ott, hol testvérek? Szombaton egy gimnáziumban tartott a feleségem előadást az okkultizmusról. Este 10 órára értünk haza, délután 5 órától. Több mint 40 gyerek állt 2 szoba ajtaja előtt, az egyik szobába ő lelkin gondozott, a másikba én. Nem is tudjátok, hogy mit csinálnak a gyerekeitek, unokáitok. Tele vannak félelemmel. Minden gyerek a félelméről beszélt. Álmatlan éjszakákról, kisírt szemekről, és nem veszi észre a családba senki. És ha mi hívők is vakon járunk, akkor mit várunk a világtól? Jézus nem nekünk mondta, hogy ti vagytok a világ világossága? Testvérek, senkinek a gyereke nem ülne a laptop mellé, meg a tévé elé, hogyha foglalkoznánk velük és beszélgetnénk. Eldobjuk magunktól. A szomszédomban látom, az apuka megérkezett a munkából, szalad elé a 2,5 éves fia, és eldobja, mint egy pulikutyát. Hagyj békén, még ki se szálltam az autóból. A gyerek örül az apának, az apa nem örül a gyerekének. Miért megy munkába ez az ember? Miért megy munkába ez az ember? És azt hazudjuk a gyerekeknek, hogy szeretjük. Azt hiszitek, nem érzik. Nem érzik. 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 És amit vetünk, egyszer ki fog kelni. Amit vetünk, ki fog kelni, testvérek. Azt mondja a dusgazdag, hogy küld el Lázárt, mártsa az ujja hegyét vízbe, és hűsítse meg a számat, mert felette gyötrettetem el ánkba. Azt mondja Ábrahám, nem lehet. A pokolba egy csepp vizet nem lehet kapni. Nem kegyetlenség ez? Még egy csepp vizet se? A misszióban meg akarnak győzni engemet az alkoholfogyasztó emberek, hogy Sanyi bácsi, én azért lettem alkoholista, mert olyan munkahelyem volt. Na mondom, mondjál nekem egy olyan munkahelyet, ahol nem lehet inni. A szószéken is lehet inni, az urasztalánál is lehet inni. Nagyon sok gyülekezetben lenyelik a bort. Urvacsoráznak 20, 10 liter bor elfogy. Nincs mit hazavinni, csak az üres korsót. Tiszteletes leveszi a próbát, és ha jó, akkor meg kell ismételni. Hol nem lehet inni, testvérek? Nálunk volt egy lelkész, akit azért istenítettek, mert megsiratta a gyülekezetet. Betettek neki a Mózes székbe egy üveg konyakot, többször kibomlott a cipőfüzője is, lehajlott, és beengedte az üveg konyakot. És míg mindenki nem sírt, addig nem mondta rá az amment. Hol nem lehet inni? Tudjátok, hol nem lehet inni? És ezt elmondom a misszióba jövőknek. Egyedül a pokolba nem lehet inni. Ott még egy csepp vizet se lehet inni. Ott nem lehet inni, testvérek. Ott minden lehetőség el van véve. Mert az ember eltolta magától a lehetőséget. Ugyanezt nem kiáltja a koldus Lázár. Csak a dusgazdag koldul. Látod, hogy megfordult? A gazdag koldul, a koldus pihen. A gazdagból koldus lett, a koldusból királyi gyermek. És a koldus itt a földön hitte el, hogy ő királyi gyermek. Ő nem ott változott át királyi gyermekké. Ő itt ebben a földi életben hitte el. És testvérek, a koldusról azt mondja az ige, hogy viteték az angyaloktól az Ábrahám kebelére. Milyen különös. Milyen különös. Azt mondja Pál apostol a Filippi levélben, kívánnék elköltözni, és a Krisztussal lenni, mert ez nekem sokkal inkább jobb. De ti értetek, hogy maradjak, és hirdessem még nektek az Isten igéjét, én szívesen maradok. Hogy mikor kell elmennem, azt majd eldönti az én gazdám.
Miről beszél Pál? Kívánok elköltözni, mert nekem van hová költözni. Mert előtte meg azt mondja, hogy nékem az élet Krisztus. A damaszkuszi út óta nekem az életemet Krisztus jelenti. Ő adott célt, értelmet, és én neki élek. És mivel én neki élek és vele élek, akkor én elköltözök, és hova költözök? Ahol Krisztus van, hozzá költözök. Hozzá költözök. De vajon Félix elmondhatta ezt, akinek ő prédikált a Cselekedetek 28-ban, meg a 27-ben? Meg Festus, meg Agrippa király. Ezeknek mindnek prédikált, és a halálokor nincs feljegyezve a Bibliában, hogy nekik is az élet Krisztus. Mert az egyik azt mondja, hogy bolond vagy te, Pál, az agyadra ment a sok tudás, a tanulás. Szóval nem vagyok én bolond. Én akkor voltam bolond, mikor Krisztus nélkül éltem. Nagyon is józan vagyok. És ezt a józanságot, hogy Isten kijózanított, meg a pokolba vivő úton megállított a damaszkuszi úton, ezért én oda szentelem az életemet neki. Testvérek, abba a tévhitbe él az emberiség a világon, hogy jaj, az Istennek szolgálni az egy nagyon nehéz dolog. És mi hívők olyan reklámot csinálunk az Isten szolgálatából, hogy nagyon nehéz a hívő élet. Hát tudjátok, én olyan emberekkel találkozom, akik van olyan hónap, hogy nem láttak főtételt. És ragaszkodnak a recsegős flakonhoz, amiben tele van muslicás borral. Ezek szolgálatban vannak. Én nem olvastam még, és nem találkoztam olyan kollégával, igaz, én magam se kőlök fel 4 órakor igét olvasni, de nagyon sok alkoholfüggő ember jár 4 órakor a recsegős flakonjával, keresi a bort, mert meg kell gyógyulni. Télen 20 fokos hidegben egy lépcsőaljba alszik. Koszos, zsíros, büdös nadrágba, meg ruhába. Na ez az élet nehéz. És ne higgyük már el azt, hogy ha mi nem fogunk az Istennek szolgálni, akkor mi függetlenek és szabadok vagyunk. Aki nem szolgál az Istennek, az szolgál az ördögnek. Érdekes, az Istentől fél az ember az ő teremtőjétől, akinek a javait élvezzük, akinek az áldását szüreteljük, akinek a napsütésében fürdünk, ettől az Istentől félünk. Nem félünk a haláltól, nem félünk az ördögtől, akiről azt mondja Jézus, emberölő volt kezdettől fogva. Tessék kimenni a temetőbe és elolvasni a fejfákon, hogy élt 20-valahány évet, 30 évet, 40 évet. Ettől az ördögtől, aki elpusztította őket, attól nem félünk. Az Istentől félünk. És nézd meg, mennyi rabszolgája van az ördögnek. Megalázottan, sárba taposottan, sárba fagyva. Szirénázó mentők viszik a 20 éveseket. Szétrobban a véna a kezükben, a narkótól, a szeméttől, amit magukban nyomnak. Megkérdeztem az egyik narkóst, hogy mire jó a narkó. Azt mondja, Sanyi bácsi, 48 órára ki vagyok kapcsolva. Nem tudok a világról. Ezért fizetek 60 eurót. A minőséges narkó ennyibe kerül nálunk. Belövöm magam 48 órára, kilövöm magam, és utána 2 napig szédelgek, és megyek pénz után, meg kell a következő adag. Nem meg fogsz halni, olyan mindegy nekem. Ezek nem szolgálnak, testvérek, a rabszolgatartónál, és az Isten ettől a rabszolgatartótól akar elhívni bennünket. Mi lesz, testvérek, akkor, és ezzel be is fejezem, ha az ember közömbös marad az Isten meghívásával szembe? Hadd olvassak egy igét az Ézsaiás 65-ből, a 12-es verset. Titeket én a kard alá számlálak, és mindnyájan leborultok megöletésre, mert hívtalak és nem feleltetek. Szóltam és nem hallottátok.
a gonosz cselekedtétek szemeim előtt, és amit nem szerettem, azt választottátok. De nem ezzel fejezem be. Jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok és megterheltettetek, és én megnyugosztlak titeket. Amen. Imádunk téged, dicsőséges Urunk Jézus Krisztus, aki a bűnös embervilágért megaláztad magad, szolgai formát vettél fel, és kereszthalált haltál azért, hogy ketté hasadjon a kárpit, hogy bemenjenek a kapukon az üdvözültek. Áldunk, Urunk, a golgotai kereszthalálért, a bűntörlő vérért, az engesztelő áldozatért. És köszönjük, Urunk, hogy a mennyek országát az embernek készítetted el, a poklot pedig az ördögnek és az ő angyalainak. Hívjál le bennünket a széles útról, a kárhozat útjáról, és segíts átmenni a tűfokon, ahol minden erényünket, büszkeségünket, gőgünket le kell rakni, és semmit nem vihetünk át, csak a te felénk nyújtó szeretetedet. Uram, ragad meg a mi szívünket, és emelj ki a tétova életből, a semmit tevésből, szabadíts meg a közömbösségtől, amely épp úgy elpusztít, mint az alkohol és a narkó. Légy irgalmas hozzánk, az irgalomnak Istenét kérjük, a te személyedben, aki kegyelmes szereteteddel utánunk küldted a szabadító fiadat. Áld meg a te igédet, és segíts hazavinni a te igédet, és komolyan venni a családunkat, akiket otthon hagytunk. Segíts imádkozni, könyörögni értük, és idehozni őket a te lábaidhoz. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. A lélek és a mennyasszony ezt mondják, jövel, és aki hallja, mondja, jövel, és aki szomjúhozik, jöjjön el, és aki akarja, vegye az életvizét ingyen. Amen.